Mind a kettő. Jó? Pedig számolod? 20-as, 25-ös, 20-as fordító. Görbivel kezdek. Igen. Itt fejezettem mindig. Görbi, hol húzál? Görbi, hol húzál? És mi? Úgy kezdtem, hogy lemegyek, átugrom, lemegyek, vissza elkezdem. Óra. Mehet? Nem. Görbi? Figyelj! Ne is elég. Na, le! Egy! Állj bele, Tomi! Kettő! Jó, le! Hol húzzál? Hármas! Egy! Kettő! Le! Számolj! Ne legyen! Egy! Kettő! Jó! Le! Állj bele! Egy! Kettő! Három! Négy! Hol jó! Egy! Kettő! Három! Négy! Gyere! Pillanat! Egy! Kettő! Három! Utolsóra tartsuk mindent. Egy! Egy! Három! Négy! Öt! Hat! Megvagy! Gyere! Hármas! Egy! Három! Négy! Öt! Hat! Szépen! Egyes! Utolsót lát indítani. Egy! Kettő! Három! Négy! Szép! Öt! Látni fönt! Tartsd meg, szuper. Gyere! Én, gyere. 8-askor, gyere. Egy! Kettő! Három! Négy! Öt! Hat! Hét! Gyere, és még vissza. Másik igaz, 8. Jó! Szuper. Gyere! Levegő! Figyelj róla! Másik, egyenes át. Lássuk még egybe. Egy. Három. Négy. Öt. Igen szép van. 6. 7. Egyet. 10. 8. Szép. Gyere! A szett kettőre, a szett kettőre. Egy, kettő, szép van, három, nagy kikindít, négy, ez az, öt. Utolsóra világ. Hat, hét, bárki, 8. Jó, szuper. Gyere, 10. Gyerünk! Egy, pillanat. Kettő, három, négy, öt, hat, hét, gyere, folyamat! Gyerünk! 8, 9, Gyere, még egy és visszaugrasz, gyere. levegő, pihenjen! Jó, szép két részleg, húzd ki magad, húzd ki magad! 5, 3-as, 1, szép volt! 3, nagyon volt! 4, ez az! 5, igen jó! 6, egyben az már 7, 8, Gyere. 9, Gyere. 10, ez Jó. az! Szuper. Szerintem most már kettő, húzd ki magad!
időd, mint a tenger, gyere. Úgy. Gyerünk! Hatodottan ilyen. Ugorj át, utána pihenj. 7, az 7. Na gyere. 8. Látom, szép. 9. Igen, jó. Gyere. 10. Egy oda vissza. Gyerünk! Igen, jó, Tomi, igen, jó. Gyere, utolsó. Na, Ugorj vissza. Na! Igen, jó, Tomi, szóra, nehéz. Húzz ki magad és magad. 14-esre belekelhetünk, gyere. 1, semmi nem tudjuk. 1, 2, 3, gyere. 4, igen, jó, gyere. 5, szuper, Gyere. gyere, 6, 7, gyere, 8, gyere most, 9, 3, 10, gyere, Gyere. 1, gyere, Még egy utolsó, gyere. igen, jó, Szuper. Gyere, oszd el. 20, Ne támaszkodj, gyere. 3x4. Egy! Kettő! Három! Négy! 5! Gyere, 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 gyere. 6! Szuper, gyere, gyere, 8. Gyere. 9! gyere, 10, igen, jó, Tomi, Gyere, gyere, még 2, gyere, aztán max bőrfi, gyere. Még egyet, gyere, még egyet. Rázd le, gyere. Ó, szuper, gyere, max bőrfi, gyere, utolsó perc, gyere. Gyere. Egy, gyere. Kezdjük! 4, gyere! 5, igen, jó, hol tudod? 6, gyere, gyere! Gyerünk! 7, gyere! Igen, jó, Gyere, gyere, gyere. 8, gyere! Ez azt mondom, 9,